Ebben a vizsgálatban a növények párologtatását fogjuk megvizsgálni. Szükség lesz hozzá korallvirágra, vízre, egy nájlonzacskóra, gumigyűrűre és egy mérlegre. Először meg fogjuk mérni a zacskónak a tömegét, ehhez itt áll rendelkezésre egy táramérleg, azután megöntözzük a virágot, ráhúzzuk a zacskót, gumigyűrűvel rögzítjük, majd 30-40 percre napos meleg helyre tesszük. Amikor eltelt az idő, akkor levesszük majd a zacskót, és ismét megmérjük annak a tömegét. Megmérjük a zacskót, ragd légy szíves a mérlegre. g a zacskó tömege. Most locsold meg a virágot. És most 30 perc napos meleg helyre tesszük. 40 perc elteltével megvizsgáljuk, hogy mennyi változást tapasztalunk az acskóba csomagolt növényünknél. Az már szabad szemmel is látszik, hogy vízcseppek jelentek meg az acskó belső felületén. Most kibontom óvatosan, és az acskót visszahelyezem a mérlegre, és megnézzük, hogy mennyi víz jelent meg az acskó belső felületén. A mérleg most 13,1 grammot mutat. A tapasztalt tömegváltozás annak köszönhető, hogy a növény párologtat a gázcsere nyílásain keresztül, ez a víz jelent meg az acskó belső felületén.